Köszöntöm nézőnket, itt vagyunk a Városház előtt, és mögöttünk már javában zajlik a Nagykondiák birkapörkölt főző verseny. Szepesi Tiborral, a Délin Kulturális Központ megbízott igazgatójával beszélgetünk. Sok szervezője volt ennek a mai versenynek. Először is mondjuk el nézőinknek, hogy honnan jött ez az ötlet. A Vidékfejlesztési Minisztérium írt ki pályázatot a hungarikumok népszerűsítésére, ahol önkormányzatok pályázhattak, tehát települések pályázhattak a hungarikummá nyilvánított termékek népszerűsítése címén, és azt gondolta a Karcagváros önkormányzata, hogy a birka pörkölt, ugye fölkerült a hungarikumok közé, ennek a népszerűsítése mindenképpen szükséges, nem csak a birkafőző fesztivál kapcsán, hanem különböző előrendezvények területén is azt gondolom, hogy érdemes a lakossággal, az országgal, a lakókkal megismertetni azt, hogy hungarikummá nyilvánították a birkapörköltöt. Ennek egy előrendezvénye, ugye a Karcagi Birkafőző Fesztiválnak egy előrendezvényeként kerül megrendezésre a Diák Birkapörkölt Főző Fesztivál verseny, hiszen valahol utánpótlást kell nevelni a birkapörkölt hagyományának ápolására. Tudjuk, hogy nagyon sok csapat vesz részt a birkafőző fesztiválon, hiszen a tavalyi évben is közel 200 lábasban főtt a birkatest, de a fiatalok bevonása hosszú távon mindenképpen szükséges ahhoz, hogy egy hagyomány ápolva legyen, ne felejtsék el. Azok a tudományok, azok a pici odafigyelések, hogy hogyan kell főkészíteni egy birkapörköltöt, azok apáról fiúra öröklődtek ugye az elmúlt években, és azt gondolták szervezők, hogy szükséges az, hogy a fiatalok megismerkedjenek ezzel. Ennek nagyon fontos lépése az, hogy ne csak Karcagon, hanem az egész nagykunságban megismertetésre kerüljön a birkapörkölt. Ennek kapcsán jött az ötlet a szervezők részéről, hogy hívjuk meg a nagykun települések csapatait, középiskolásait, hogy vigyék tovább a birkapörkölt főzésének a tudományát. És szerettük volna egy kicsit a határokon túlra is eljuttatni ezt a tudományt, a testvérvárosaink, magyar lakta testvérvárosainkban megismertetni. Ennek kapcsán jött el Bácskosút, Falva, Szepsi és Székelykeresztúr a mai fesztiválra. És hát itt már itt körbe mentünk, és hallottuk, hogy mindenki a saját kis titkát vagy megosztja, vagy nem, de azért úgy nézik egymás kondérjait a versenyzők, hogy most te beleteszed, nem teszed, milyen fűszerezést használ. Azt hiszem, hogy ez abból is fontos, hogy ne csak a karcagit ismerjük meg, és esetleg a határon túliak pedig megismerjék a karcagi birkapörkölt főzésének a fortéjait. Igen, én is beszélgettem a csapatokkal, ugye két részre oszlik a csapatok ilyen szempontból gyakorlatilag. Karcag és testvérvárosai, illetve a nagykun települések, ugye Kisújszállás, Kenderes és Kunhegyes, aki elfogadta meghívásunkat, mind-mind más ízesítéssel, más-más technológiával főzi a birkapörköltöt, gondoljunk csak a turkevei birkapörköltre, hogy teljesen más íze van, mint a karcaginak. És itt beszélgettem a testvér települések csapataival, akik nagyon szeretik a birkapörköltöt, hiszen azért jártak már többször Karcagon, kóstolták, hogy milyen jó íze van egy karcagi birkapörköltnek, de igazából a főzéssel még nem kacérkodtak, ugye most ismerkednek vele. Én magam is Szepsiben, mint csapattag, többször főztünk birkapörköltöt, és érdekes volt beszélgetni olyan kollégákkal, akik ott vannak a Szepsi napon, megkóstolják a birkapörköltöt, látják azt, hogy hogyan kell elkészíteni, de még soha nem próbálták meg. Most ugye fölkészítették, látják azt, hogy ez valóban tudomány, tehát nyilván Szepsiben egy knédlit, egy káposztás húst azért másképp készítenek, mint egy birkapörköltöt, tehát ennek is megvan a tudománya. Úgyhogy én azt gondolom, hogy nagyon fontos ennek az ápolása. De azért látjuk, hogy nem hagyták magukra a határon túli csapatokat, hiszen egy-egy mentor a Birkafőző Egyesület tagjai közül azért ott van, segít nekik, tehát hogyha elakadnak, akkor segít rajtuk. Így van, nagyon fontos megemlíteni azt gondolom a rendezőket, hiszen Karcagváros önkormányzata, Délinél Kulturális Turisztikai Sportközpont és Könyvtáron túl a Karcagi Birkafőzők Egyesülete óriási segítséget nyújt ahhoz, hogy ne csak ilyen láttam, hogy hogyan készítik a birkapörkölt alapon, tanulják meg a hagyományokat, hanem igen, ők nagyban segítenek abban, odaállnak, hogy hogyan kell pörkölni a húst, mikor kell beletenni a hagymát, a paprikát és a különböző fűszereket, tehát hogyan készül el egy igazi karcagi birkapörkölt. Hiszen a hagyomány az nem úgy kezdődik, én azt gondolom a gasztronómiában sem, hogy
megkóstoltam egy ételt, és akkor hazamegyek, megfőzöm, hanem azért vannak praktikák. Minden főzőnek más-más praktikája van, ezért is, ahogy polgármester úr mondta a megnyitóban, várjuk majd mindig erre a versenyre a csapatokat, és majd azt gondolom, hogy mindig más-más főző fog egy-egy csapat mentora lenni, és akkor úgy szép lassan összerakhatja minden csapat a saját taktikáját, hiszen minden főző másképpen készíti fel a birkapörköltet. Ezt láttuk már ugye a Nagy Birka Főző Fesztiválon, hogy gyakorlatilag két egyforma ízű birkapörkölt, és zárójelben megint, hogy nem a birkától függően, hiszen nyilván azért a birkától is függ az, hogy milyen íze lesz egy pörköltnek, hanem azoktól az apró praktikáktól függ az, hogy jó ízű egy birkapörkölt, vagy még jobb ízű. Azért a főzés mellett szóljunk arról is, hogy minden iskola, minden csapat a kis saját standját is saját arculatára alakította ki. Tehát nagyon szép népművészeti dolgokat látunk itt, határon túli településeink is hoztak otthonról, kóstolóba, a Szalcilvától kezdve itt nagyon sok mindent lehetett kóstolni. Azt hiszem, hogy ez is fontos, hogy a egymás kultúráját is, meg a egyéb ételeit is megkóstolhatjuk itt. Így van, nyilván egy ilyen fesztiválnak jelentőség az is, hogy bemutatkoznak a csapatok, a különböző középiskolák, a különböző települések, és természetesen a határon túli magyar települések is. Fontos az, hogy megismerkedjenek a karcagiak, az ottani lakosokkal, akik azt gondolom, hogy bár határon túl élnek, de itthon vannak, amikor egy ilyen rendezvényre eljönnek hozzánk. Szerintem már elmondhatjuk, azért még a felénél tartunk a rendezvénynek, hogy sikeres, hiszen folyamatosan jönnek, éppen most óvodáscsoportok érkeznek, tehát a város lakosai is megnézik. Ez egy nagyon jó kezdeményezés, és reméljük, hogy lesz folytatás is. Az időjárás nagyon jó, én azt gondolom, március végéhez méltó napsütésben. A szél egy kicsit besegít, azt gondolom, az ide csábításában a lakóknak, hiszen azért a birkapörkölt illata ebben a szélben messzire eljut, és ide csalogatja, csábítja a lakókat. Én azt gondolom, hogy nagy az érdeklődés, és sikeres a rendezvény. Bízom benne, hogy a déli órákban azért még többen lesznek majd, hiszen a Birkafőző Egyesület egyfajta kóstolást is fog tartani az ő általuk elkészített birkapörköltből. Úgyhogy hát remélem, hogy a következő években is legalább ennyire sikeres lesz a rendezvény. Köszönjük szépen! Köszönöm szépen! Szepsi csapatából Cselényi Árpádot faggatjuk egy kicsit a karcagi birkapörköltről. Önöknél mennyire jellemző a birkapörkölt főzés? Hát az igazat meg a Szepsiben, ahol tanítok most, ott nem jellemző a birka és a birka ételeknek a fogyasztása. Viszont én Gömörből származok, és az összes nagyapámtól kezdve nagybátyáim mai napig juhász család, és juhász családból származunk, magam is. Akkor önnek nem okoz gondot egy birkapörkölt felkészítése diákoknak, akkor ez még az első ilyen alkalom? Igen, diákok is nagy meglepetéssel, sőt vannak annak, akik még nem is kóstolták az eredeti birkapörköltet, úgyhogy ez egy ilyen keresztség lesz a birkával kapcsolatban. Itt a mentor személyében azért egy nagyon jó karcagi főzőt kaptak, köszönöm, tehát gondolom, hogy sok segítséget kaptak tőle. Igen, és egy nagyon szép és tartalmas beszélgetés keretén belül együtt főzünk, úgyhogy a gömöri, a felvidéki birkapörköltöt megpróbáljuk ötvözni a karcagival, és meglátjuk, hogy mi lesz a végeredmény belőle. Hát reméljük, hogy nagyon finom lesz, és akkor megszerettik a most diákok, akik esetleg most kóstolnak először birkapörköltöt, és legközelebb is eljönnek, vagy esetleg jönnek majd a birkafőző fesztiválokra, és akkor még többet elesnek az itteni főzőktől. Én személy szerint már többször voltam, mint vendég is, meg versenyző is a főzőversenyen, de a diákok, hogyha véletlenül rákapnak az ízére a birkának, hát mint iskola is, és mint városi képviselők is nagyon szívesen eljövünk, és ott is megmutatjuk, mit tudunk. Hát akkor én azt kívánom, hogy legyen kapós a pörkölt, és sikerüljön jól, és akkor találkozunk legközelebb is. Köszönjük szépen, és igyekszünk, hogy minél többször és többet találkozunk önökkel mi is. Kendresi szakiskola Kerepesi Pál vezetésével főz. Van-e titkok, milyen a speciális kendresi birkapörkölt? Hát a kenderesi birkapörkölt is megegyezik a hagyományos birkapörkölttel. Hát a titka az, hogy mindig friss, jó minőségű alapanyag legyen, és a hozzávalók, a fűszerek, azok mindig legyenek
frissek, első osztályúak, mert ha ez nincs összhangban, akkor a birka pörkölt nem mindig sikerül. Mit kell tudni a csapatról? A csapat a Kenderesi Szakiskola tanulói, gazda fiúk és falusi vendéglátók. És hát gondolom nem ez az első versenyük már. Nem, folyamatosan járunk versenyre, az iskolánk igen jó eredményekkel szokott szerepelni különféle gasztronómiai versenyeken. Hát legutóbb voltunk Kisújszálláson, a Kisújkupán, illetve Egerben voltunk előtte a Szüreti Rendfesztiválon, ahol szintén a szakmunkás tanulók megmutatták, hogy a szüret alkalmával milyen ételeket lehet elkészíteni. És ott igen előkelő helyezést értünk el, ott első lett a csapatunk. És hát azért a versenyekre nem nagyon birkapörköltel szoktak indulni, hanem mindig valami különlegességgel, de itt most erre hogyan készültek? Volt ilyen előfőző edzés, vagy most itt akkor a tanár úr vezetésével főznek először a gyerekek birkát? Nem, hát ők már ismerik a birkafőzés fortéjait, és hát előfőzés most nem volt. Ők már profik, úgymondván profik ebben a főzési részben. Ez egy hagyományos pörkölt főző verseny. Természetesen mindenki a saját maga vidéke kis ízét bele csiptetve a pörköltjébe is. Ők már ezt nagyon jól tudják. Akkor jó versenyzést kívánunk. Köszönjük szépen. Balta Lászlóval beszélgetünk, aki egyben zsűri tag is, de mint a Karcagi Birkafőzők Egyesületének a képviseletében beszélgetünk egy picit. Itt mögöttünk az Egyesület is kóstolásra készíti a versenyt, viszont, vagy a pörköltöt, viszont a versenyzők mellé adtak egy-egy mentort. Mennyire fogadták el a gyerekek a segítséget? Az az igazság, hogy a három külföldi csapat mellé adtunk, vagy a kun csapatok azok valahogy értenek hozzá, hogy tudják. Itt egy kicsit azért tettünk, hogy tanulják meg ezt a karcagi hagyományt, és hogy a három külföldi csapathoz egy-egy birkafőző mestert így mondva tettünk oda, hogy segítsék hozzá az ízek, meg a egyedül, vagy illetve minden apró cseprő dologra tanítsák meg őket, ami a karcagi hagyomány. De mennyire fogadták el? Tehát itt volt olyan csapat, aki elmondta, hogy egy az egyben, hiszen még ők nem is főztek, tehát ott azért a mentor segítségével készül a dolog, de azért ahol már főztek máskor birkát, ott azért gondolom, hogy igyekeznek egy picit a saját ízeiket is belevinni. Tehát meg is kértük őket, hogy próbálják az ő saját szájuk ízén elkészíteni ezt, és volt olyan, aki meg is mondta, hogy ő tesz bele egy kis köménymagot is, mert ők nála gazadivat, hát tegyen bele, majd kóstoljuk, hogy benne a köménymagos birka pörkölt, biztos, hogy nem rossz, mert a könyvmagleves is jó, ha nincs más. A zsűrinek most nehéz dolga lesz, ezt minden alkalommal el szoktuk mondani, de hogyan látja a zsűri helyzetét? Én azt hiszem, hogy annyira nehéz helyzetünk nem lesz, mert 11 ételt kell kóstolnunk, ha 111-et kellene, akkor biztos nagyobb lenne, 5-en vagyunk, és hát azért 5-en csak el tudjuk dönteni, hogy melyik lesz a legjobb. Bízunk benne, tehát nem csak az ételeket zsűrizzük, hanem az öltözékeket, díszeteket, mindent, tehát így pontozunk. És a Balta László milyen pörköltöt várták? Mi az ideális pörkölt? Gondolom itt azért még nem nagyon volt kóstolgatás, mert még azért félkész állapotban vannak, de amikor majd pontozni fog, akkor mit néz elsősorban? A darabolástól kezdve minden, vagy mi az a fő szempont? Hát végül is ugye az íz, a színe, darabolás. Tehát ez a három fő szempont én nekem, tehát az íze, meg hát hogy mennyire zsíros, tehát azt nagyon, én nagyon szoktam figyelni, tehát én úgy szoktam mindig megnézni, hogy ha filmes a szaftja, akkor nem zsíros, tehát akkor szaftos. Tehát az jelent, ha zsíros, akkor az ugye nem filmes, hanem az úgy megragad. Megragad, és akkor olyan, az akkor az nem. Én ezt szeretem, amelyik egy kicsit ilyen szaftos, és az abban lehet tunkolni a jó meleg kenyeret. Igen, így evét környéken épp az előbb farangoztak, tehát nyertünk egy nagyot, de komolyra fordítva a szót. Mindenképpen fontos ez a mai verseny azért is, hogy továbbadjuk ezeket a karcagi birkafőző hagyományokat. Önök azért a városon kívül nagyon sok helyen főznek, tehát ismerik már a karcagi birkapörköltöt, és azt hiszem, hogy az is egy nagyon jó jel, hogy soha nem marad egy falat sem, tehát ez jelzi azt, hogy nagyon jó főző a karcagi csapat, de itt hogyan látja a karcagiakat, hiszen vannak karcagi versenyző csapatok is.
Nagyon örülnek, hogy megszervezte ezt az önkormányzat, ezt a kis diák birkafőzőverseny, mert így át tudjuk adni a hagyományokat, meg legalább látjuk az utánpótlás, hogy milyen. Sokkal több csapatra gondoltam, mikor meg lett hirdetve, nem egy 20 csapat összejönne, de hát sajnos csak ennyien vannak, és hát ennek is örülünk, majd legközelebb, tehát minden nehéz, vagy minden kezdet nehéz, majd legközelebb többen leszünk, bízunk benne. Támogatja az Egyesület, támogatja mindenféleképpen, nagyon jó dolognak tartjuk, hogy ez megtörtént, vagy megcsináltuk, vagy itt vagyunk, és hát ugye emellett még a konferencia, amiben mi is érdekeltek vagyunk, mert ugye a jutenyésztéstől a Hungarikumig, és ugye az utolsó 20-30 percet a baráti Egyesület tartja, Barát János és Csontos Gyuri barátom, ebben felemlítik a külföldi dolgokat is, meg hát az eddigi sikereket, és akkor így tovább. Hát akkor reméljük, hogy még sok-sok versenyen találkozunk, és akkor minél több diáknak sikerül átadni ezt a karcagi tudást az Egyesület tagjai igen. által. Gondolom, hogy így is lesz. Nagyon-nagyon sok felkérés kapott a Egyesületünk, tehát büszkén mondhatjuk, hogy nem fogunk unatkozni egész nyáron, mert nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sok. Tehát mondhatnám, hogy Csókától, Nagykanizsán keresztül, Kossuth-Bajskosunfelvár, Székely keresztül kezdve mindenünk kapjuk a meghívásokat, és hát ha tudunk, eleget teszünk, hanem akkor hát sajnos az a baj nálunk is, hogy nem mindenki szeret menni. Vagyunk, vagy tizenennyi hányan, és ez behatárolja dolgainkat. Tehát nyertünk egy kis pénzt pályázaton, ezt meg el kell költeni, és ez mind ilyenekre megyen, ahova sikerül eljutnunk. Akkor népszerűsítsék tovább is a karcagi Hungarikum birkapörköltet, és a mai napra meg jó zsűrizést kívánok! Nagyon szépen köszönöm! Kisülszállásról az illésisek vannak itt, a Konok-Kunok ifjú szakácsai, Máltai István szakoktató vezetésével. Nem csak birkát szoktak főzni, hiszen sok versenyen indultak már. A mostani birka pörköltjük mennyiben kisülszállás és mennyiben karcagi? Ez a birka pörkölt egy kicsit kisújszállási és egy kicsit karcagi is, tudnilik. Én kisújszállási születésű vagyok, és 72-ben, mikor jártam tanulni iskolába, akkor ide jártam gyakorlatra Karcagra a nagykunsági étterembe. Pető Bandi bácsi volt a főnök, és Koháriné Juliska néni volt a szakács, akiktől ellestem, illetve megtanulhattam a birka pörkölt készítését. És én azóta úgy készítem a birkapörköltet. Nagyon sok éven keresztül jártunk a karcagiakkal a nemzetközi vására, a birkacsárdába, és nagyon sokszor volt alkalmam birkapörköltet, pacalpörköltet, gabulyás, stb. Készíteni a birkacsárdában. Tehát ez egy kicsit karcagi is, meg kisúj is. Én most a kérdésen arra utaltam, hogy mindig örök vita, hogy most beletesszük a fejet, nem tesszük bele a fejet, megperzseljük a körmöt, tehát ez a karca kisúj vita, meg a turkeve karca kisúj vita, ez szerintem ez egy örök probléma, végülis a végeredmény az mindig egy finom birka pörkölt az egyébként. Igen, tényleg így van, turkeve kisúj száll a karca verseny. Van szerencsém járni turkevére zsűrizni, és van szerencsém járni Karcagra zsűrizni a birkafőző fesztiválokon. Nagyon sokat tanulok ott, és próbálom ötvözni a hármat együtt. És aztán majd meglátjuk, hogy mi sül ki belőle. Mit kell a csapatról tudni? A csapatról azt kell tudni, hogy három végzős diákom készíti a birkapörköltet. Nagyon lelkes kis csapat, nagyon-nagyon akarnak, de nekik még ez új, mert ezt ritkán készítjük, a tan konyhán általában a standard ételeket készítjük. Hát akkor azt hiszem, hogy van még mit izgulni, hiszen az ő még a felénél tart a verseny, és sikeres versenyzést kívánok, és hát azt, hogy ez a karca kisülszeles turkevevita soha ne dőljön el, hanem csak mindig finom pörköltök készüljenek. Nagyon szépen köszönjük, én is azt kívánom. Bácskosút-Falva csapatának vezetőjével beszélgetünk, Pecsenk Andrással. Itt az előbb már dicsérték, hogy nagyon szép a színe a pörköltnek, itt akik elmentek. Mi a titka? Tehát gondolom nem először főznek már birka pörköltöt. Hát szerintem a színt a jó paprika, a jó törött paprika adja, és az ismert, hogy
ezen a vidéken, Szeged környékén, Kalocsa környékén, és onnan, ahonnan délvidékre én is származok, Bácskosútfalva környékén van ipari paprika termesztés, és igyekszünk bioipari paprikát termeszteni, és akkor így jelentősen tudjuk a pörköltek, paprikásoknak a színét javítani, és az ízét igyekszünk mindig a bio táplálkozás irányába terelni. Birkapörköltről nagyon bio, nem nagyon beszéltünk, hiszen azért ez egy annál finomabb étel, meg laktatóbb, de mi a titka? Tehát ezt most karcagiasan csinálják, a mentor segítségével, vagy a saját felkészítési módjuk szerint? Hát igyekszünk a karcagi segítséget is igénybe venni, igyekszünk a délvidéki szokásokat is a fiatalok révén belevinni a főzésbe. Mint ismeretes, valószínű, hogy azért mondtam, hogy a bio, mert valószínű, hogy a karcagi birka, ami ebbe a pörköltbe is, vagy paprikásba is belekerült, az valószínű legeltetéses formában van, tehát nem koncentrátummal táplálják, hanem fűfélékkel, gyógyfüvekkel, és akkor csak vizet, és esetleg egy kevés kukorica abraktakarmányt kap, ami tudomásom szerint igyekszenek itt is olyan termékeket termelni, ami barát, környezetbarát és egészséges tápanyag úgy az emberek számára, mint a birkák számára. Mi pedig szívesen fogyasszuk az egészséges birkákat utána el a pörkölt elkészítése után. Egyébként otthon önök még mennyire jellemző, hogy birka pörköltöt főznek? Hát kevésbé jellemző, azért is igyekeztünk ennek a meghívásnak eleget tenni, hogy próbáljuk népszerűsíteni a fiatalok körében, ugyanis mivel mi már délvidéken vagyunk, az régi Jugoszlávia, Szerbiának a területéhez tartozott, a pörkölt készítése már egy kicsit hatással van a balkánizmus, balkán kultúra is, tehát a kettőnek a keverékéből, és inkább a birkát fiatal korban sütik, forgatják, rostai. A paprikás pörkölt az kevésbé volt rá jellemző, ami pedig mondjuk a birka paprikásra jellemző, az pedig káposztával készítik, úgy, mint a székely káposztásnak is lehet mondani, és szerb káposztásnak is. Tehát mikor elkészül a birka paprikás, akkor egy picit hosszabb lével van, akkor rákerül félbevágott káposzta, és akkor úgy van megfőzve, és mondjuk az külhatások segítletére inkább az a verzió terjedt el mifelénk. De azért is hoztuk a fiatalokat ide, meg azért is jöttünk el, nem csak az ifjúsági, mivel először van az ifjúsági, de a felnőtt birkafőző versenyen is részt szoktunk venni. Mostanában már harmadik éve, és igyekszünk terjeszteni a délvidéki magyarság és akár a szláv népek területén terjeszteni ezt a finom hungarikum birkapörkölt paprikást. Akkor jó versenyzést kívánunk, és akkor ezek szerint találkozunk júniusban is a Birkafőző Fesztiválon. Hát, hogyha megéljük, akkor igen. Köszönöm szépen a jó kívánságokat is. A csapat segítője Varga Nándor. Itt az előbb elhangzott, hogy egy kicsit karcagias lesz ez a birka, és sok mindent megtanultak már itt a karcagi főzések kapcsán. Miben tudott most a csapatnak segíteni? Tulajdonképpen a gyerekek tudnak pörköltet főzni. Az alapokat nem kellett nekik elmondani, de az, hogy a kunsági birkapörkölt hogyan készül, ennek a módszereit, lépéseit mutattuk meg nekik, pontosabban csak mondtuk, ők maguk csináltak mindent, és örömmel vették, mert azt mondták, hogy ez egy újabb változat, amit megismertek. És hát itt az előbb már mondtuk, hogy nagyon szép a színe, tehát ezt itt többen dicsérték, de mondjuk a karcagi hagyományoktól egy kicsit eltér, hiszen nem kasztrolyban fő, tehát azt hiszem, hogy egy picit az ő szokásaik is itt vannak. Én gyütment vagyok Karcagon, mezőtúron, bográcsban szoktak főzni, én azt tanultam meg, úgy főztem mindig, de az ízeket átvettem, és a főzés módszereit, és úgy főzöm most már, ahogy a kunságban illik. Hozzáteszem, nekem is van lábasom otthon, de szívesebben használom a bográcsot, hisz 40 éven keresztül ezt használtam, erre a hátralévő 30-40-re már nem akarok változtatni.
Meg hát akkor nem is ezen múlik, hiszen itt elmondta, hogy régóta főz már, és akkor itt reméljük, hogy a diákoknak is sikerült jó és hasznos tanácsokat adni. Ez majd eldől a zsűrizésnél, de azt hiszem, hogy mindenképpen egy jó kis közös együttlét ez, tehát már tapasztalatszerzésre nagyon alkalmas ez a mai nap. Mindenképpen, és a gyerekek azt is említették, hogy nagyon jó, hogy házi alapanyagból készítünk mindent. A paprikának is házi készítésű paprika, ennek köszönhető, hogy olyan a színe, amilyen éppen. És hát, hogy fával tüzelünk itt, azért néha megfordul a szél, akkor így nekünk is ide fújja a füstöt, de azt hiszem, hogy ez is megadja ennek az egész napnak a mai romantikáját. Igen, igen, teljesen más fával, meg más gázzal főzni. Ilyen kis mennyiséget gázzal könnyebb lenne, mert jobban lehet szabályozni, de nem okoz problémát, mert hoztunk magunkkal a piszkavasat, és ha kell, akkor széllyelebb húzzuk a tüzet. És hát itt mögöttünk meg már az ostorpattogtatás is elindult, azt hiszem, hogy ez tényleg egy igazán jó hangulatú nap. Ez tulajdonképpen arról szól, hogy a baráti társaságok, a testvértelepülések emberei összejöjjenek, jól érezzék magukat, és egy kellemes nappal erősítsék meg azt a hosszantartó barátságot, ami eddig is megvolt. Jó munkát kívánunk Önöknek! Köszönjük szépen, mi meg a kóstoláshoz jó étvágyat kívánunk!